Tesó! Minőség Timóban robban a tűz. Jól figyeled, sorakoznak a tájkok, vágod, de ezek csak goldigerek. Tudom, hogy mi van, nem kell leírnod kommentbe. Attól, hogy ki vagytok tőlem, felemeltek a top 1-re. Összes NPC, mínusz 10 000 óra. Eltűrni, nem easy, de már nem számít, adom a sokat hallgattam, hogy bennem mindenki kételkedik. Én osztom a lapokat, házakat veszek ki, bérelhetik. Azt mondják, nem vagyok egyedi, elhagyom a város szeleri. Hongkong, Párizs, Tel Aviv, nézettségem very big. Insta, TikTok, nem tudom, hogy mire vártok. A színfalak mögé nem látok be, fogjátok a szátok be. Minőség Timóban robban a tűz. Jól figyeled, sorakoznak a tájpok, vágod, de ezek csak goldigerek. Tudom, hogy mi van, nem kell leírnod kommentbe. Attól, hogy ki vagytok tőlem, felemeltek a top 1-re. Összes NPC, mínusz 10 000 óra. Eltűrni, nem easy, de már nem számít, adom a sokat hallgattam, hogy bennem mindenki kételkedik. Én hoztam a lapokat, házakat veszek ki, bérelhetik. Várja Prada bag, no para, minden mozdulatom nani, ezzel sem szólod anya. Reptérből indul a járat, de ne aggódj, integetek. Melegítőbe járom a város, ne te mondd meg, hogy mit tehetek. Nincsen limit, nincsen stop, minden szedtem elit. Nincsen gond, befutok, hogy mint egy lavina. Porsche 300 kociba, neked a láncod az aciba van, én megutazok balira. Minőség Timóban robban a tűz. Jól figyeled, sorakoznak a tájban,